Anyámat egyszer láttam sírni. 16 éves voltam. Akkor olvastam a Nevelj zsenit című könyvet. Felelősségre vontam, hogy belőle miért nem nevelt zsenit. Ettől sírt. Ettől a kérdéstől, amit feltettem neki. Nevelőapám másképp kezelte az álmaimat. Egész gyerekkoromban nyomozó akartam lenni. Erre mutatott nekem egy tankönyvet, amit a rendőrtiszti főiskolán használtak. Fényképekkel, igazi bűntényekről. Megláttam, hogy néz ki az, ha valakit 1 méterről fejbe lőnek. Többé nem akartam nyomozó lenni. Valamihez viszont volt igazán tehetségem. Gyerekkoromban megkérdeztem apámtól, hányat mutatok? Sejtett, hogy valami turpisság van a dologban. 2-es számrendszer? Akkor 7-et. Stimmel. 13 éves koromban már a szögfüggvényekről kérdeztem, és abban az évben bejutottam az országos matek versenyre. Ebbe a döntőbe összesen 50-en jutottunk be. 48. lettem. Legalább nem az utolsó. Na most, hogyha úgy számolunk, hogy az egyetemen van 5 évfolyam, ez azt jelenti, hogy lehettem volna a 240. legjobb matematikus az országban. Akkor még nem beszéltem a többi országról, ahol szintén termelődtek a jobbnál jobb matematikus palánták. Tehát ez a 240-es országos helyezés azt jelenti, hogy világszinten lehettem volna ugye a 20 000. legjobb matematikus. Jó, hogyha nekidurálom magam, akkor a 10 000. Legtöbben így vagyunk ezzel. Van néhány dolog, amihez van több-kevesebb tehetségünk, de egyik sem kiugró. Képzeljünk el egy ovit. Az óvónő kiszúr egy nagy halom színes fakockát a gyerekeknek, hogy építsenek tornyot. Izgatott tolongás. Ki lesz a legmagasabb? Az óvónő akkor felteszi a kezét. Egy pillanat, gyerekek, van itt egy szabály. A torony, amit építesz, egyszínű kell, hogy legyen. Csend. Már nem olyan lelkesek a gyerekek, persze akinek sok egyszínű jutott, azok azért elkezdenek építkezni. Egy cserpes kislány megkérdezi, de miért kell, hogy egyszínű legyen a torony? Az óvónéni megsimogatja a lány buksiját, mert ez a szabály, kicsim. Nézzük meg, kinek lett a legmagasabb tornya. Kellett hozzá persze szerencse. Aki előtt egy nagy halom egyforma tornyosult, egy csomó piros, az már félig készen is volt. És persze kellett hozzá ügyesség is. Hogyha valaki nem tudta ügyesen egymásra rakni a sok pirosat, az nem tudott mit kezdeni a szerencséjével. Ez a történet 2 okból is szomorú. Egyrészt a gyerekek nagy része nem élvezi. Ők már az elején felmérik, hogy semmi esélyük. Megszámolják, hogy így jutott nekik mondjuk 3 sárga, azokat unottan egymásra rakják, a többi időben meg egymás püfölik vagy nézik a tévét. A másikok, amiért ez szomorú, hogy a világ szegényebb lesz egy csomó csodás toronnyal. Felépülnek az egyszínűek, de nem épít senki csíkosat, tarkát. Jó, legfeljebb a kis lázadók, akiket nem izgat, hogy az óvónéni megdicsírje őket. Igen, ebben az oviban vagyunk mi a gyerekek. A színes fakockák a tehetségek, amikkel születtünk. Én jó voltam matekból. Lehet, hogy te magyarból. Biztos volt, aki ügyesen táncolt, szépen zongorázott. De az volt a modell, hogy válasz ki azt a tehetségedet, amiben viszonylag a legjobb vagy. Azt kamatoztasd, hogy a 20 000. vagy, elégedj meg azzal. Jó, hogyha fölkelsz minden reggel, zuhannyal ébren tartod magad, gyakorolsz, keményen dolgozol, kung fu, akkor felküzdheted magad a 10 000. helyre. Én nem ezt az utat választottam. Azt már tudjátok, hogy nyomozó nem lettem. Szerettem volna olyan céltudatos lenni, mint Peti. De nekem nem ment. Én azt csináltam, amitől az óvónéni óva intett. Fel akartam használni az összes színes kockát, amit dobott nekem az élet. Tudjátok, mit csináltam 30 évig? Nem dolgoztam, kalandoztam.
Írtam fülszöveget filmekhez, az, ami a DVD hátulján van, amitől kedvet kapsz hozzá. Játszottam színtársulatokban. Kiutaztam Kanadába, hogy improvizációt tanuljak. Megtanultam programozni. Ennek volt az a kellemes mellékhatása, hogy jobban éltem belőle, mint a fordításból. Ja, mert fordítottam filozófiai szöveggyűjteményt is. Aztán menedzser lettem a Preziben. Közben találkoztam a gestalt terápiával, és kiderült, hogy van, aki fizet azért, hogy beszélgessek vele. Így lettem gestalt terapeuta. Tényleg? Kitaláltam egy társas játékot. Írtam egy verses kötetet. Na, szóval ilyen sok minden volt. És hogy mi az értelme ennek a kacskaringónak? Mire jó ez a sok kalandozás? Hát, hogy pezseg az egész. Nem az van, hogy így egyetlen izomra gyúrok, hanem így a testem minden izmát használom. Mondjuk az analitikus gondolkodás izma. Itt használom minden nap. Vagy a szívizom, amivel érzek. Azt is használom. Vagy a fantázia izma, az is van valahol, azt is használom minden nap. Nem az van, hogy egyetlen százalékot használom az egész lényemből, a többit bezsúfolom 10 percbe délután. Nem. Minél több képességemet használom egyszerre. Ismeritek a meanderszalagot? Az úgy halad előre, hogy így kacskaringózik. Minden kanyarból más a kilátás, mindig valami meglepetés fogad. Olyan gazdag az élet. Van Kavafisznak egy verse, ami úgy kezdődik, hogy ha majd elindulsz Itaka felé, választ hozzá a leghosszabb utat, mely csupa kaland és felfedezés. Ilyen az én utam is, és azt hiszem, hogy ennek köszönhetem, hogy nekem nincsen bakancslistám. Mert sok ember úgy él, hogy nem hozza tűzbe, amit csinál. Vannak vágyai, azt félre rakja egy polcra, hogy majd 10 év múlva előveszi. És mindig van oka a halogatásnak. Aztán mindig jönnek egyre újabb dolgok, egyre gyűlnek a maradékok azon a polcon, ezt hívják bakancslistának. És nekem nincs ilyen, mert ha engem izgat valami, akkor én úgy viselkedem, mint egy gyerek. Nem tudom visszafogni magam, és elindulok abba az irányba. Persze ez az életfelfogás ma már nem olyan ritka, mint volt 30 évvel ezelőtt. Akkor nem volt Y és Z generáció, nem voltak startupok sem. Mert a startup az lényegében ugyanazt csinálja nagyban, közösségileg, amit én magányos harcosként próbáltam akkor. Egy startup elindul egy ötlettel, aztán lehet, hogy 2 hónap múlva már irányt vált, aztán megint irányt vált, és megy egészen másfelé tovább. Például a YouTube úgy indult, mint egy videós randi szájt. Aztán mi lett belőle? Eladták $1,5 milliárd a Google-nek. A Starbucks eleinte kávéfőzőket árult. Az Instagramban először az volt a lényeg, hogy becsekkolhatsz különböző helyről a barátaiddal. A képmegosztás akkor még képben sem volt. Egy startupban nem az az érték, hogyha egy dologhoz értesz, de nagyon. Itt az a fontos, hogy sokféle kockából tudjál építkezni. Persze ez a sok kalandozás nem okvetlenül vezet sikerre, sőt. Nem jöttem rá, hogy hogyan lehet meghekkelni a rendszert. Néha az is előfordul, hogy elhúz mellettem valaki, aki a hagyományos utat választotta. Ilyenkor elfog az irigység. De összességében mégis boldoggá tesz az a tudat, hogy az én kockáim pirosak, sárgák, kékek, és sokféle színből építkeztem. Az én tornyom vegyes. 30 évvel ezelőtt fogtam egy térképet, amin egyetlen mondat állt. Foglalkozz mindazzal, ami érdekel. Akkor elindultam egy úton, amiről azt sem tudtam, hogy létezik-e. Most már járok rajta egy ideje, kijelenthetem, hogy nagyon is létezik. Sőt, nem csak létezik, kifejezetten élvezetes. Nem cserélném másra.